Sáfján László vagyok. Debrecenbe születtem 1969. augusztus 5-én. Hajdúsámsonban nőttem fel, itt is élek. Máté János vagyok, Szabolcs-Szatmár megyéből származok egyébként. Barta Sándor vagyok. 1982. július 17-én születtem Karcagon. Nem könyvből, hanem apámtól, nagyapámtól, lényegében családi örökség által lettem juhász, aztán majd most gulyás. Édesapámtól tanultam, meg gyerekkorom óta mellette voltam. Már óvodás koromban hajtottam neki, ezt nem tanultam, örököltem. Meg szinte beleszülettem. Egyetlen egy mondatból eldöntöm, vagy a mozgásáról, természetéről, vagy egy mondatról beszélek vele, akkor megmondom, hogy ő pásztorember, vagy csak imitálja dolgokat. Az állatával együtt él. Igen, 90%-ban. Ez a legnagyobbik jellemzője. Amit hajt, elárulja. Milyen előtte az állomány. Az megmondja, hogy pásztora van, vagy csak batyussa. Hogy bánik a jószágokkal, milyen kutyája van, milyen cájga felszerelésé, hogy mozgassa a jószágot, hogy legeltet. 100%-osan a füvekből élünk. 100%-osan. Ezért is tartunk ugye juhot, mert én szerintem a juh hasznosítsa legjobban a füvet. Mert azért egy 8 hónapot azért csak füvön vagyunk. A jobb-agyebb vagy a szelídebb füvek vannak, amit szívesebben fogyasztom arra. Nagyobb súlyt lehet elérni a borjuknál például. Nekem ugye az nagyon fontos, hogy mivel én pásztorembernek tartom magamat, hogy nekem rövid időn belül, abrak nélkül, szálas takarmány nélkül, csak a gyepen, a szopással a borjú eléri azt a súlyt, mint máshol nem érik el, hogyha nem tudom mennyi takarmányt beleetetnek az állatba. És valamilyen szinten én így vagyok elismerve, én ezért tartom magam pásztorembernek. Nincs annyi madár, mint régen volt. Hát én szerintem csak azért, mert több volt a jószág, tisztább volt. Olyan helyre a madár se teszi a fészkét, ahol a ragadozó el tudja vinni. Nem eldugja a fészkét, hanem ahol szétlát, ő is biztonságban tudja. A fészkét olyan helyre nem pakol. Csak tiszta helyre tette a fészkét mindig. Én legalábbis ezt így látom. Itt látok legtöbb madarat mindig, ahol le van legeltetve. Több volt a bogár, ugye a jószágnak. Tehát a tehényszarból ott bogarak voltak, és tehát abból szedegette a madár is az élelmét. Nekem ez egy nyári legelőtt jelentett a pallagfű. Ugye útszéleken, tarlóföldekben kimondottan pallagfüvet legelt a juh. Én nekem nem ellenségem, de viszont ki lehet rajta hízlalni a juhot. Emiatt lenne jó, hogyha engednék ugye ezeket az erdőlegeltetéseket, mert akkor viszont nem kéne kihúzgálni, akkor kilegeltetnénk. Érdekesnek és furcsának tartom egyébként ezt a nagyon késői kaszállásokkal, egyáltalán nem értek egyet például. Van nálunk is ezeket a savanyú füveket, ugye majd szeptember-augusztusban kaszálják, mikor már lényegében tömegtakarmány se sok minden van belőle, az alja is felsült, csak a nagy pipaszurkálók vannak benne. A jószág se szívesen eszi télen, hogy azt mindenféleképpen lábon legeltetném le, mert annak szerintem se üzemanyag költséget, ha kiszámolja a gazdasági részét se érdemes szerintem. Felbálázok, és akkor egy héttel hamarabb megy be a gulya, mint hogy héttel kint maradna, és egyébként én lelegeltetném a lábán. Maga ezek a bebokrosodások. Ugye ezek a nagyobb gödröknek az elsásosodása, amit legegyszerűbb megakadályozni tűzzel. És akkor ott megszűnt egybe a sás is, meg ugye a cserje is. Ott egybe meg lenne oldva. De ez mivel tilos, de viszont ugye vannak ugye a rekettjék, amiket ugye védettnek nyilvánítottak, akkora területeket lopnak el, nem csak a rétegből, hanem a legelőbből is. Amit vissza már nem ad. Főleg így, hogy nem is engedik, hogy írtsuk. Hát az mióta én meg vagyok, azóta az tilos. Szóval én soha nem legeltettem szabadon. Lopva igen, de szabadon soha.
az megint egy nagy könnyítés lenne. Koratavasziba ott indul elsőgyire meg a mező. És az nekünk egy hónap takarmánykímélés lenne. Most aki megpróbál úgy alkalmazkodni mind a két oldalhoz, hogy nekem is jó legyen, és ugye nekik is azért ez maximálisan megfeleljen. Ahhoz ugye én azt alkalmaztam, ugye, mint amit apáméktól hallottam ugye, úgy otthon, hogy előtte még meglegeltették, mert sarjút soha nem tudtak róla vágni, mert ahhoz viszont egy gyenge terület. És azt úgy oldották meg, ugye, hogy koratavasszal legeltették, és akkor egyszer kaszálták meg. Most én ezen a területen ezt próbálom alkalmazni. És akkor ez jó nekem is, mert csak nem egy elvénült füvet vágok le takarmánynak, de viszont megmarad ugye a vadnak is, meg ugye az ők élővilágoknak is a tere. Ezek a zúzások, ott kezdtük meg először édesapámmal ezt a lapost kitakarítását. Lett nyílt víz, tavasszal rengeteg liba volt rajta, a madaraknak az élőhely, és sokkal több madár lett akkor is, nem a nád, díking, hanem azt lezúztuk, most nyílt víz, utána lement benne, feljött a vízimező, kilegelte a jószág. Ez fontos dolog. Hát sokkal több olyan növényt fellegel, amit más kultúrfajták nem szívesen legelnek, ami ez neki jó. Tehát silányabb takarmányon is sokkal jobb minőséget produkál, mint egy kultúrfajta. Tényleg ez mindent megeszik, ez nem válogat. Főleg meg már ilyenkor ősszel ez már nem számít neki. Ilyenkor is megújul a gyíking, nád, ez eszi megfele. Másképp, más szemszögből áll az emberhez, ha egy szürke marhát őriz, vagy egy magyar tarkát őriz, vagy egy magyar tarkagulyát. De ezáltal, mivel ugye csak a bárányt tudjuk ugye értékesíteni, így azért próbálunk azért ezek a nagyobb húsjellegű juhokhoz azért hozzá keresztezni, de úgy, hogy azért a mi legelőnk ugye azért ezeket a juhokat fent tudja tartani. Ezért vannak ugye ilyen látványosan ugye elkeresztezve, hogy azért mind a két időszakban tudjon termelni. Száraz időszakban is ugye azért bárány tudja nevelni, de viszont a vizes évben is megállja a helyét. Abból a szempontból nagyon jók ezek a támogatások, hogy azért a kisgazdák ugye tudnának fejlődni, azért egy megfelelő téli tartást tud vele biztosítani, de viszont a hátulütője, ugye, hogy nagyon sokan viszont már csak a támogatásért tartják maga az állatot. Így ezt a pásztor társadalmat viszont csak lefele nyomja, mert így a nagy támogatásra nem lesz igény a pásztorember. Nem fog kelleni termelni maga az állatnak, mert csak a létszáma mérvadó. Az, ami biztos, hogy jól lakik Maljú. De hogy 10 év múlva, nem tudom, szeretném ugyanezt csinálni, ugyanitt, de ez nagyon bizonytalan, hogy ez fog sikerülni. A tervezésből maximum szakmai tudás, ami a kezemben van, de azon kívül semmi. Hát most előre, ha gondolkozni kell, akkor a húsmarhába kell gondolkozni, mert nagyobb a piaca, jobban lehet értékesíteni, tehát több pénzt kap érte az ember. És tehát mi is abba az irányba megyünk már most el, hogy bízunk benne, hogy ez megmarad. Csak hát ugye jöhet egy változás, akkor majd megint lehet a tejet, tehát nehéz, ez egy ilyen mókuskerék. Mikor az egyik már beáll, akkor kell a másik, és akkor megint váltani kell. Tehát nem egyszerű ezt így 5-10 évre előre nem nagyon lehet betervezni, az az igazság. Én az, amit úgy most látok, hogy esetleg nemzeti parkokban, ilyen látványosságként úgy meg lesznek tartva, de maga ugye ez a fajta pásztorkodás, amit én is folytatok, ezt elég vagy utóbb belefolytják. Mindegy milyen támogatási rendszer lesz.
Mert én nem fogok tudni soha oda felnőni, hogy most egy több száz hektáros gazdával hogy én versenyezzek. Mert én nekem a jó a mindenem. Nem az, hogy mekkora házam van, hanem a jó. És hogyha már kis családomat ellátom belőle, én maximálisan elégedett vagyok. 20 évvel ezelőtt igazából nem álltak meg velünk ugye beszélni, hanem minden kérdés nélkül ugye bíráltak bennünket, most azért megállnak, és akkor ezeket a legeltetési dolgokat át tudjuk beszélni. És azért úgy 90%-ban azért úgy meg is egyezünk ebben. Ugye maga természetvédő, meg köztem ugye annyi a különbség, hogy ő neki minden a fű, én nekem minden az állat. Inkább pozitívan változott már most. Nem az, hogy megkérdeznek bennünket, hanem inkább, ha valami elképzelésünk van, akkor jobban támogatják. Hát pótolni esetleg, ha több időt töltenének kint, vagy többet beszélnének a pásztorokkal, de hát úgy tehát nem kommunikálunk azért annyit, hogy mi tudjuk azt, hogy ők mit gondolnak, meg ők se tudják azt, hogy mi mit gondolunk, vagy hogy szeretnék. Hát mindenféleképpen kérjen a véleményét, vagy azt, amit mi tudunk, hogy mit eszik a jószág, hát ők abból tudnának szerintem kiindulni. Mert én megmondom neki tavasszal is, mit eszik le, ősszel, nyáron, vagy mikor most bejönnek a fagyok, én azt is tudom, hogy még gyepek azok, amit szívesebben elfogyaszt a marha. Én ezzel a villanypásztoros megoldással nem nagyon értek sokszor egyet, és ugye átalakul ez az egész pásztorkodás. Ott már minket ugye nem alkalmaznak, mert őrzi a marhát a villanypásztor, vagy csak egy olyan gyenge embert alkalmaznak, aki esetleg megengedi a vizet, vagy el van, de ő is hogy minek van ott egyébként. Az emberek hozzászoktak a műkajához, így igazából nem fog feltűnni. Még 30 év múlva nem fog feltűnni. 50 év múlva már lehet, hogy fogják keresni, hogy valamikor volt ugye ízletes hús, de most feltűnően nem igazából fogják ezt fel, hogy ezzel a pásztoremberrel együtt ez el fog tűnni. Itt nem lenne pásztor. Hát nem volna legeltetve a terület normálisan. A jószág csak azt legelni, ami előtte van. Tehát nem volna az, hogy a laposba beleszorítjuk, hogy takarítsa, tisztítsa a területet. Tehát azért ehhez csak kell a pásztor. Hogy ne ott legeljen a jószág, ahol akar. Az emberekkel meg kéne szerettetni a természetet. Valójában lássák azt, hogy hol élnek. Nem számítógépről, hol élnek az emberek. Hogy földön járunk. Sokkal könnyebb lenne nekünk is. Kicsit nagyobb tiszteletet, ha kapnánk már, az nagyon sokat jelentene. Fiatalokat jobban kellene ösztönözni a természetnek a szeretetére. Mert ugye már most a mai fiatalok nem nagyon szeretik ezt. Meg azt, hogy ráadásul még az is, hogy még le is néznek ráadásul bennünket, hogy mi ezt csináljuk, ezzel foglalkozunk. Én úgy gondolom, mindenféleképpen az kellene, hogy a becsület a legfontosabb. Az, hogy becsülete legyen a pásztorembernek, mint azelőtt szerintem mondhatom azt a 60-as években, a nagyapáim idejében, a TS-ben. Pásztorember egy elismert ember volt, egy büszke ember volt. Egyébként ez most nagyon sokat változott, hanyatlott. A másik nagyon fontos része véleményem szerint ebben a 21. században, hogy anyagilag is legyen megfizetve ez. Legyen az megbecsülve, hogy én ne minimálbéren tengődjek, vagy akik a szociális segélyen vannak. Én azért egy nagyobb kategóriában legyen az ember is. Nem azt mondom, hogy $1 millió forintokat keresgessen az ember, de azért egyébként egy olyan életet alakítson ki az ember a családjának, mivel napi szinten itt él, ezzel foglalkozik, hogy amiben kényelmesen megél a család. Hogy én legyek arra büszke, hogy én gulyás vagyok, anyagilag is. Alapból el kell ismerni egymás tudását. Kezdődik itt, és onnastól ugye a kutatónak ugye meg kell próbálni együtt élni ugye egy pásztoremberrel. Ahhoz, hogy megértse, hogy mit, miért is csinálunk. Hogy belelásson maga abba, hogy ez tényleg egy valamilyen szinten tudás. A pásztor részéről el kell ismerni ugye a kutatónak ugye a tudását. Mert addig még most egy buta emberrel
alapból butának tartom, most utána miről beszélünk? Szóval itt inkább az, hogy itt két emberen múlik. Rengeteg kutató, de nem mindenki jön ide hozzánk, az az igazság. Szerintem a beszéd, az találkozni több emberrel. Tehát egy kicsit jobban emberszámba vennének bennünket, akkor szerintem működne az a dolog. Valamilyen szinten emberi számba vegye a pásztorembert. Nem gondolom, hogy mink aljasabbak lennénk azért, mint aki egyetemet végzett, vagy nagyobb iskolával rendelkezik. Sőt, ahhoz, hogy ő tudással rendelkezzen, vagy egy könyvet, vagy egy filmet le tudjon forgatni, ahhoz én szerintem mi is nagyon fogunk kelleni. De egyébként ahhoz, hogy fennmaradjon ez az egész pásztorkodás, a pásztorembernek is segíteni kell a kutató munkáját. Én ezt így gondolom, mert akkor, ha nem működnek együtt, akkor az egész, az ténylegesen ki fog halni, és ez feledőbe fog menni ez az egész szakma.